István utcában menjünk, ahol megnézzük majd egy albérletet. Utána pedig a kalandok folytatódnak. Egyenesen a belvárosban. Most azt cáfoljuk meg a Bencével, hogy milyen nehéz albérletet találni. Van itt egy BGF-es, az Éllemné, és egy BKF, filmszakos. Két szoba. Most csak, hogy itt is, ha jól látom, akkor ki lehet menni. Az első benyomások. Én egy a 10-ből A környék az jó. Van X, 3-as B. Házak, minik. igen, dabosok. Jó napot! De valamivel kössünk már bele. Volt ez például nincs is se volt. Volt tényleg, volt nincs. Operatőrszék. Mennyi időbe telik eljutni a Deákra? Mondom, 2 külön nyílószobát szeretnék. Igen. Igen, az nem. Az ágyon nem fog múlni. Szív utca? Az nem rémlik. Nem valami híres. Vagy csak én érzem így? Ó, pöpet. Ez lehet az? Vagy az? Hát, ha kiadják, próbáljuk meg. Hopp. Nem nyitottak ajtót? Nem. Nem hinném. Be van zárva. Hát ez van, szívás. Nagyon durván esik, mindjárt megmutatom. Nagyon remélem, hogy nem az. Sokkal jobban néz ki. Sokkal. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Jövőbeli esélyes albérlőkkel van dolguk, a Fülellel beszéltem, akkor ez lenne ez egyébként. Azt hittük, hogy a másik az. Igen. Az már kész. Milyen szép. Jaj, ez már kész. Ez is ki fog úgy nézni majd. De van így. Ez a tér, meg ez itt fönn. Igen, itt van egy Nincs szoba. még arra egy szoba? Fent van egy szoba. Fent van még egy. Két kis helység bekerül. Időn át föl lehet menni? Nyugodtan megnyitod. Kapcsolok. Köszi. Köszönjük. Köszi. Merész, jön, merész. Merész, tessék? Ezt figyelj. Tök kényelmesen áll. Nagyon jó. Ez, nem találok szavakat. Ja, nem menjünk. Menjünk. Oké. Hát azt hiszem, hogy Ez egy biztos. Mi szeretjük. Milyen biztosra vagy? így van. A jó érzésem. Úgyhogy menjünk, hogy ez nem az. úgyhogy menjünk a 8-ba. Megérkeztünk a 8 kerbe, Igen. de hogy egész nyugis a környék. Nekem tetszik. Az ember mindig a legrosszabbra számít, és valamikor a legjobbat kapja. De én nem tudom, hogy hova tűnt az a híres neves 8 ker, Igen, ahol de... nappal erőszakolnak meg embereket. Igen. Gabi visszahívlak, jó? Látom, hogy van két WC is van. Az mekkora menő. Hát ezt mindig is erről álmodtam. Remélem nem horkolsz. Jó, ez itt lakunk a Tér. Mondom, hogy 8 párt van a legjobban. Itt kell lakni. Milyen filmes utcák vannak?
Itt van egy vásár. De bemegyünk, most megnézzük már. Ez nagyon jól néz ki. Minden reggel ide jönnénk bevásárolni. Megvan ilyen régi pesti feelingje. Ez még itt megvan. Kő, papír, rolló. Pacsit rá. Ennyi az alkot. De most le kell alkotnod a kezdára.